Tisztelt egybegyűltek, kedves barátaim, véreim! Örömmel állapítom meg, hogy nem törtetek meg. Egy hét után is felemelt fejjel, eszmékért megyünk az utcára. Itt nem egy emberről van szó, nem az ő személyes esetéről, hanem annál sokkal többről. Arról van szó, hogy tulajdonképpen egy virtuális világban éltek. Örülök annak, hogy bátorságotok megtörhetetlen, kimertek jönni az utcára, és a gyerekeiteknek példát mutattok. Példát mutattok bátorságból, igazságszeretetből, kiállásból. Második János Pál mondta, ne féljetek, és elementáris ereje volt a szavainak, amikor a kommunizmus falai összedőltek. A bátorság az emberi tulajdonságoknak a legfontosabbika, minden többi ebből következik, mondta Winston Churchill, Anglia volt miniszterelnöke. Ehhez tartsátok magatokat. Tudjátok, hogy áll az ember a legbiztosabban a lábán? Sziklaszilárdan, ha térden áll. Ugyanis akkor nyílnak ki azok a belső terek, amivel kapcsolatban lép az Istennel. És irányt mutat, mert Isten él. És meghallja, hogy meglátjátok benne a krisztusi szeretetet, a jóságot, és minden olyan tulajdonságot, ami az emberi méltósághoz hozzátartozik. Egyik híres politikusunk mondta, az én kedvencem valamikor, ezelőtt, 10 évvel fiatalabb volt jóval, mint most, hogy mindenki országot épít. Mindenki tehetsége, felkészültsége és kitartása szerint építi azt az országot, kicsi óval ezt a földi országot, és nagy óval az Istennek az örökké tartó országát, az örökké valóságot. Ezen a földön kell tudni, hogy jövevények vagyunk. És ezen a földön a gyávák minden nap meghalnak, míg a bátrak csak egyszer. Álljatok ki az elveitekért, magatokért, családotokért, nem babra megy a játék. Ennyit szeretem volna mondani magyarul, most engedjétek meg, hogy egy pár szót szóljak románul is az egybegyűltekhez. Mivel, hogy ez nem csak a mi közös, nem a székelyek ügye, hanem ez egy közös ügy, amit képviselek, vagy felvállaltunk, vagy felvállaltatok. Dragilor mei prieteni de pretutindeni, am onoarea să stau în fața voastră astăzi. Odată, îndrăgitul meu profesor de anatomie de la Facultatea de Medicină Veterinară din Cluj spunea, măi copii, singuri nu puteți dezamorsa armele, vă trebuiesc aliați. Trebuie să știți că în aceste momente foarte tensionate în care trăim în zilele de astăzi, avem mare nevoie de voi. Dacă înțelegeți acest mesaj, vă rog din tot sufletul să ne alăturați cu stimă și respect. Vom înainte o petiție președintelui României, primului ministru a României,
președinților Camerei Deputaților și Senatului. Ascultați, vă rog, cu drag. Către președinția României, în atenția domnului președinte al României, Klaus Iohannis, spre știință. Domnului prim-ministru al României, președintelui Senatului și Camerei Deputaților. Stimate domnule președinte, subsemnații manifestanți, prin prezenta ne exprimăm dezacordul și protestăm împotriva instigării la ură, violență, împotriva dezinformării și a încălcării drepturilor fundamentale ale omului, împotriva încălcării demnității umane, acestea fiind drepturi elementare constituționale care trebuiesc asigurate fiecărui cetățean într-un stat de drept, democratic și european, atât în România, cât și pe teritoriul întregii Uniuni Europene, indiferent de etnie, orientare politică, etc. Având în vedere cele întâmplate la data de 30 noiembrie 2015 la Târgu Secuiesc, județul Covasna, privind reținerea și arestarea cetățeanului Becea Istvan, solicităm să vă exprimați poziția dumneavoastră oficială în raport cu gravitatea reală a situației referitor la privarea de libertate al acestuia, fără a avea dovezi juridice concrete, nerespectând nici prezumția de nevinovăție și având în vedere faptul că aceasta are cetățenia dublă, română și maghiară. Menționăm că vom continua protestele noastre în acest sens și vom anunța și forurile superioare europene și internaționale pentru ca acest om să beneficieze de o judecată dreaptă, respectând în acest sens prevederile tuturor convențiilor europene internaționale. Așteptăm răspunsul dumneavoastră oficial sub rezerva exercitării dreptului nostru de a mediatiza această cauză în mass media internațională. Târgu Secuiesc, la data de 8 decembrie 2015. Cu stimă și respect. Kitartást kérek tőletek, és bátorságot. És a haza fényre derül. Isten áldjon benneteket.